Kamera megy. Tessék. Egy hete azt hittem, mindennek vége. Hogy már csak Terka és én maradtunk. Összevesztünk Erikával, és egy hétig egy szót sem szóltunk egymáshoz. Aztán kaptam ki. Egy csapásra minden megváltozott. Visszaröhögtük magunkat az életbe. Igaz, Terka? Köszönöm, Terka. Jaj, az volt, hogy Péterrel összevesztünk, de nagyon, és totál depressziós lettem, és este hozott ki. Annyira cukik voltak, és csodálatos volt, de hogyha nem lettek volna ennyire cuki, akkor is iszonyú elképesztő volt, ugye, Terka? Imádod!